Jakkari, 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 a bátor kis indián száguldozik vóni lován. Jakkari, és kisbendörgés, Jakkari, és kisbendörgés, vágtat vele, mint a szél, az állatok nyelvén is beszél. Jakkari, Jakkari, Jakkari. Kismennydörgés titka. Kelljetek fel! Kell. Ezt nézitek, mi történt? Oda néz! Jöjjön mindenki! Gyere. Mi történhetett? Kis mentörgés! Annyira aggódtam! Hát ez ki? Ez a ló a végét járja. Véget kell vetnünk a szenvedésének azzal, hogy átsegítjük őt a túlvilágra. Nem! Állj félre onnan, Jakkari! Csendesítsd le a lovadat, Jakkari! Hidd el, a sebesült ló érdekében tesszük. Minden tudó, nagyon kérlek. Szerintem mondani akar valamit a lóról. Kismennydörgés sosem viselkedik így. Megbokrosodott, most nem lőhetünk. Még kismennydörgést találnánk el. Igaz, hogy ez a ló nem a törzsünk tagja, de nem próbálhatnánk meg megmenteni. Kérlek, minden tudó, adj nekem egy-két napot. Majd én ápolom. Jól van, Jakkari, maradj mellette. Ez a nagyszerű ló valószínűleg úgyis még az éjjel megtér ősei honnába. Kismennydörgés, nem tehetek semmit, amíg el nem mesélsz mindent. Egy reggel futottam és megláttam nagy szürkét, így hívják. Mi csak egy Mustang! Nézzétek, ki jött el hozzánk, az ember hordozó. Szervusz, kismennydörgés! Eloldoztak! Az emberek megengedték, hogy szaladgálj egy kicsit? Még sosem voltam megkötve. Jakkari teljes szabadságot ad nekem! Akkor is, hagyod, hogy meglovagoljon? Mondd csak, milyen érzés, ha valaki ül a hátadon? Mit akarsz? Segítek nekik! Minden élő lénynek így kellene tennie. A préri igazi lova semmilyen okból nem engedi, hogy meglovagolják, kismennydörgés! Nem vagy közülünk való! Az emberek barátja is. Lehet szabad ló. Kismennydörgés! Nem akarsz vágtatni egyet velem? Mi a baj? Vágtassunk, mint a szél! Kapaszkodj! Juhú! Néhány nappal később erős szél kerekedett a prérin. Muszáj elmennem. De Jakarival mi lesz? Nem mehetek el szó nélkül. Messziről hív valami, mennem kell. Hát akkor menj. Ha hallod a nagy síkság hívását a távolból, akkor indulnod kell, kismennydörgés. Mi majd vigyázunk Jakarira, amíg nem vagy itt. Sok szerencsét, kismennydörgés! Szükséged lesz rá!
Most már értem, Villám, miért nem akart segíteni megkeresni téged. Megígérte nekem, hogy vigyáz rád, Jakari. Míg a táborból sem engedett kimenni, nem értettem miért. Délfelé száguldottam, megállás nélkül. Az ösztöneim vezettek. Tudtam, hogy az a helyes irány. Vigyázz! Köszönöm, hogy figyelmeztettél, nagy szürke. Segítenünk kéne egymásnak, ezek a te szavaid. Nem hiszek benne, de nem fogom tétlenül nézni, hogy egy kígyó megmarjon. Együtt vágtattunk tovább dél felé. Azt sem tudom, hova megyünk, vagy hogy miért. Mintha egy hang hívna. A nagy verseny szellemét hallod. A mit? Meglepő, hogy a nagy szellem téged is hív, emberhordozó. Egy szót sem értek abból, amit mondasz. Persze, hogy nem. Ma éjjel eljön. Ki? Majd meglátod, már majdnem ott vagyunk. Én meg közben kértem a lovakat, hogy segítsenek megkeresni. Egyikük sem segített. Besötétedett és megpillantottam a nagy verseny szellemét. Csodálatos volt, bár te is láthattad volna. Rendkívüli volt. Halljátok a nagy verseny szellemének szavát. Hallottátok a hívást. Ha kiálljátok a próbákat, ti lesztek a legbátrabb musztángok. Hogy megmutassuk erőnket és bátorságunkat, a nagy verseny szelleme szerint 3 próbát kell kiállnunk. Sok szerencsét, kis megdörgés! Most bebizonyíthatod, hogy a nagy síkság igazi lova vagy! Sok szerencsét, nagy szürke! Hamarosan találkozunk! Az első próba a nagy sörény mögött kezdődött, ami egy borzasztó nehezen megmászható hegykerinc. Túlságosan erős a sodrás. Nincs az a ló, aki képes itt átjutni. Aztán rájöttem a megoldásra. Száraz patával jutottam át. Az első próbát sikerült megoldanom, de a második sokkal veszélyesebbnek bizonyult. Már azt hittem, nem is élen túl. Csatlakoztál a nagy versenyhez, kis mennydörgés. Örülök, hogy újra látlak. Az öröm kölcsönös, nagy szürke. Megsérültél? Szerencsés vagy. Te még életed elején jársz, kis mennydörgés. Te sem vagy öreg, és van erőd. Megcsinálod. Már csak egy próba van. Az már biztosan könnyebb lesz. Ne hidd! Nézd csak! Nagy szürkét utolérte a tűzjakait. Füst, kis mennydörgés! Vágtas, teljesítsd a próbát! Nem hagylak itt! Közülünk való vagy
kis mennydörgés! A lángok belekaptak a sörényébe. Megfordultam, és ráugrottam, hogy eloltsam, de sajnos már elkéstem. Fogalmam sincs, honnan volt erőnk elvergődni idáig. Még sosem voltam ilyen büszke rád, kis mennydörgés. A végső erőnket szedtük össze, és kiálltuk a nagy szellem mindhárom próbáját. Ha a nagy szürke meghal, csatlakozni fog a nagy ló szelleméhez. Kis mennydörgés, oda néz! Száraz a szőre, hűvös a teste, megmenekült! Jaj, de jó! Úgy látom, újra beszállsz a versenyben, nagy szürke. Úgy tűnik, még nem jött el az ideje, hogy csatlakozzak eltávozott őseinkhez. Látod? Nem is olyan rossz embert vinni, ugye? Ez az nagy szürke! Ez a legjobb ló a világon! Juhú! Magyar hangok. Cető Ádám, Karácsonyi Zoltán, Ungvári Zsófi, Molnár Levente, Berzsenyi Zoltán. Gyártásvezető Gömöri Viktória. Magyar szöveg Kövesdiné Lám Zsuzsanna. Hangmérnök Jung Norbert. Szinkronrendező Gömöri B. István. A magyar változat a Subway stúdióban készült.